Akkor már hát föl kibeszélni, ugye? Nem mondj ilyeneket, pedig mindenhol igaza van. Ja, hogy ez ki ilyen kibeszélő show? Szerintem én rossz műsorba jöttem. Én nem morgosóba akartam volna jönni, hanem ilyen tehetségkutatóból, hogy be kell mutatni, hogy táncolok, kének, lekreppelek, meg ilyenek, de aztán itt így ki akarnak beszélni. És ők nem a zsűri, nem az X-Faktor zsűrije. Kedves nézők, most még mindenki elkapcsolhat. Elkapcsolhat? Igen, mivel cságát beszélet tartalmaz. Amúgy történeteket kéne mesélni erről. Tudtam már. Jaja. Nekem van egy pár sztorim, honnan, amivel együtt szoktunk zenélgetni, meg Csannal, de Csan az egy olyan ünneprantó, hogy beszartuk komolyan. Ez true. De én mielőtt elmondom, először hadd mondjál a versét. Én tudok főzni, én áldoztam ezért, hétkor felkeltem, marhát pucoltam. Azt, hogy egy faszpogeci kurva elment a retkes kurva anyjában, nem érdekel. 250 kilométert is a cigányok, nehogy már egy olyan nyelni, az aki nem tud főzni. Én, aki reggel óta főzök, hát menjetek a faszomba, bazd geciba, szórakoztatok velem? Hagyjatok már, bazd meg, mi a faszomat szavaztok? Én közös sztorim Hanna, hogy vannak a macskáim, és az egyiket majdnem leúszta a WC-n. Mert még mondtam neki, hogy a macskámnak WC-re kell mennie. Hogy rakja már rá a WC-re, és ez rárakta a rendes WC